Nek édesanyám, legyél boldog, és mindig vidám, nagyon virág, még szegy nyomány. Az melingos ablak alatt fentet jár napsugár. Püsti fecske félre koppan, hírt hozott a kismadár. Azt csicsergi fecske nyelven, megrázva a kis fejét, mert vidám van. Ünnepeljük édesanyám ünnepét. Úgy repültem, mint a madár, pedig szárnyam sincsen. Virágot is hoztam neked, pedig kertem sincsen. A szív, a szeretet az én szárnyam, a szívem az én kertem. Így köszöntek anyák napján, édesanyám lelkem. Úha! Úha! Köszönöm szívem. De gyönyörű ez a szív! Oda nézhetem beszélt. Hoppá! Egy leesett, de nem baj. Még sok van rá. Meg visszalevesz. Nem baj az, mert tele van. Gyönyörű szép. Köszönöm. Szerkeztem a lépőre. Felrapasztok. Zita is jön? Mikor a gyermek? De hát az Zita. Mikor a gyermek bűvicsél? Az Isten tudja, mit beszél. Csak mosolyog és integet. Mit gondol, mit mond, mit nevet. És mint virággal az esti szél, anya vissza úgy beszél. Oly lázan és oly édesen, de őt sem érti senki sem. Hogy mit beszélnek oly sokat, apának tudni nem szabad. Az égi nyelvez, mély titok, nem értik csak az angyalok. Ó, de gyönyörű! Itt is a saját versedet nem mondod. Köszönöm. Nem tudom. Ja, hogy nem tudom. Ó, de szépen. Hát akkor olvasd be. Mit kell elolvasni? Van egy saját verse is. Ja, hát azt...